Hungry 7, episode 16. Oh, this... I kind of started getting used to the whole fact it's like we're not opening staring at the sun with the pyramids in the distance. That's just the first thing I thought of it. I guess now that he has his birthmark, a blood sign, I mean to say, you know, this is the new intro, like, whoa. I think Hungry 7 uploads about as much as Yu-Gi-Oh! Abridged. I'm kidding, it's far more consistent than that. In the last episode, we had the big Gary triple threat match. I know they're not all named Gary, but they're all Gary counterparts, so I'm not wrong. Only thing was, it wasn't a fatal four-way. And I don't think we're ever gonna get one. Really not when one of the members is dead. Ready on, bye. Gary was gonna take out Flame. I meant to make an MMV of this, and I just never got around to it. Either I didn't have the time, or I kept forgetting the goddamn fucking song you want to put me into it. I'll get to it one of these gosh darn days. Okay, now we gotta do it the Fallout. Why are you still in the intro? And, oh yeah, and we got the back story of all the Egyptians and stuff. Gary's ancestor and why the dimensions split and blah blah blah. No, you! Mégis, milyen lapok voltak azok. Gary győzött. No shit. Már az első találkozásunkkor is láttam rajta, hogy nagyon elszánt. Now for my flashback, that'll take 5 minutes to explain my entire life story. If I have one regret of all the countless mistakes I've made through my life, it's that I'm dying. Yeah, no, you killed her. You're going to hell. Even if it wasn't Nova in control or something like that. Ez az. Megyek személyesen gratulálni neki. Wait, I was physically there. Why am I now 8 miles away? Hey, Grandpa. It's not inaccurate. Hihetetlen. 3 bestia. Az én tulajdonomban. Well, you better... Well, don't worry. You won't be for much longer. Takes the cards. I'm the final boss now. Add át a bestiákat, és vessünk véget ennek az egésznek. És akkor... Hogyan tudom létrehozni azt a saját dimenziót, amire ezek By giving them képesek? to me, my child. Hogy mi? Hát, ez a funkciójuk, nem? Létrehozni egy saját dimenziót, ahová vissza lehet teremteni az áldozatokat. Te meg... miről beszélsz? He seems confused. Végül Gary nyert. We know. Megint lemaradtam. Csak azt nem mondd, hogy te is bedöltél annak az idióta teóriának. But I read about it on the internet. Azok a bestiák sohasem fognak létrehozni egyetlen dimenziót sem. Mégis mi logika lenne ebben? Ezt az egyik szemét tolvaj találta ki Gradián dimenziójában, hogy megtévessze az üldözőit. Call back to the original Hungry Sevens, I guess. Észre, hogy neked már az elejétől fogva gyanús volt ez az egész. No, actually, I'm not gullible. Mi? Egy nagyon távoli dimenzióból érkeztem a világotokba, és itt talált rám az az őrült. Right. Azt mondta, hogy elvileg itt van 3 hatalmas bestia, amelyeknek a segítségével létre lehet hozni egy saját dimenziót. És oda
azt teremtesz vissza, akit I know there's proof that this is not the Hungry 7 Te main vagy ennek az timeline. új világnak az istene. Ezt nem értem. Én miért nem tudok ezekről, hogyha én vagyok a konkrét tulajdonos? Because evidently it's not true. Sajnálom, ami a feleségeddel történt. Akkor feltételezem, hogy neked is azért kellenek a bestiák, hogy ezzel a ismeretlen hatalommal feltámaszd őt, hasonlóan Jurához. De azt mondd már el nekem, hogy honnan tudjátok biztosra, hogy ez egyáltalán bevárja. I can't bring anyone back. Minden erőfeszítés hiába való volt. You have successfully wasted everyone's time. Eszkagó az egész életét szentelte annak, hogy ezzel a módszerrel visszahozhassa a szeretteit. Jura is ez miatt bukott el. Megesküdtem, hogy minden rosszat, amit a bestiák harca okozott, ezzel visszafordítok. És akkor ezek szerint ez is mind hiába. Evidently, yes. Damn. Ölj meg, Jomatesz! Különben a 3 bestia lapjait ketté szakítom! Mit művelsz, Gary? Well, okay then, kill. Now is the Arthur meme. Oop. Te idióta! Szerinted mégis mi a kóró közük van azoknak a bestiáknak a terved megvalósításához? Nézd rá! A jobb karodon lévő vérjelre! Vagy ennyire elvakított volna a gyász, hogy még a jelentésére se jöttél volna I rá? have to imagine there were several takes of slapping Gary across the face. Sorry, Gary, I don't think I got my full palm on that one. Let me try that one again. Isteni hatalom! Senki sem tud uralkodni a dimenziók felett, és senki sem tud dimenzió alkotóként embereket visszahozni a halálból. What do you think this is? Arc 5? Hát nem vetted észre az emlékzárakban. Csak is kizárólag te láthattál vele, mert azok mind halott emberekről szóltak. Ez is egy ősrégi technika, amely a te erődre alapozik. Really? So my power is to see dead people. So this whole time Gary's been seeing dead people is actually intentional because of his blood sign. Huh. Interesting attention to detail. I like that. Wait, but he wasn't dead yet. Az egész világon csak is egy ember képes a holtak feltámasztására. Mégpedig a kvázár vérjelével rendelkező örökös, Oh, so I can azaz read the te, back. a puszta kezeddel. Okay, then I'll bring back the dead now. Monster Reborn! Nem lehetsz ilyen ostoba, hogy nem vetted észre. Túlélted a detonációt, amit a 2 bestia okozott, és alig 2 napon belül felépültél számos súlyos sérülésből. Képes voltál ócska törmelékből egy élőlényt Well, it was megformálni. technically a bird's corpse, so not inanimate rubble. Akkor egy fél hegyoldalnyi területen kivirágzott minden növény a téli hónapokban. Kabeza lebénult karjait meggyógyítottad, miután Oh, you're right. rátálltál a I didn't kvázárra. think of that. Ha tovább próbálkoztál volna a kvázárral, jó sok idő után, előbb-utóbb valószínűleg te is But I didn't because I was too busy focusing on all the counterparts and stuff. De biztos, hogy nem tudtál volna mindenkit megmenteni, akit szerettél volna. A bestiáknak, az erejének is megvan a maga határa. Még ők maguk is belehaltak annak idején. De mindig visszatértek. Ez viszont rád egyszerű emberi halandóként nem lesz igaz. Ha egyszer meghalsz, soha többé nem térhetsz vissza. Ideje hát bevetni a végső protokollt. Ez az utolsó lehetőség. Vessünk véget ennek a bestiás mizériának. What do you mean by that? Eltüntetem őket örökre, és senki nem fog rájuk emlékezni többé. That would basically rewrite the entire universe. Would it not? The entire universe was founded on the beasts.
if you delete them, there goes everything in the universe. That's essentially like saying, I'm gonna rewrite the entire real world here, but I'm gonna take Rome out of the picture. Or Britain. I'm sure that won't have any negative consequences. You know, I'll wipe the memory of those things. Although one could always say, why do you know that hasn't A happened bölcsek already? jóslata szerint a bestiák a távoli jövőben az örököseikkel együtt újra szembeszállnak egymással. You're trying to do that now. Ez a jelenség akkor várható, ha a kiválasztott hős legfiatalabb utódjain megjelennek a bestiák szimbólumai. Feltételezem, Gary ezért kötötte be a jobb karját. Ha ez valóban megkövetkezik, akkor hamarosan hatalmas harc veszi kezdetét. És ez egy párbaj keretein belül fog megvalósulni. Because always challenge a card A game. jóslat szerint pontosan ugyanaz fog történni, ami évezredekkel ezelőtt is történt. Because we didn't learn from history. A három Thus we're doomed to repeat it. történelmi fordulópont. A bestiák ősidőktől fogva örök harcban álltak. Az első titkos kötetben a fénysárkánya teremtésre bírta a harcos bestiát. És ezen felháborodva a gonoszabbik sárkány bevetve minden erejét globális pusztítást végzett, amibe a harcos belehalt, és kis híján a másik sárkány is. Ekkor azonban annyira meggyengült ez a sárkány, hogy ideiglenesen semmi ereje nem maradt harcolni a teremtő sárkánnyal. But what's the third phase? Kihasználva, az visszateremtett jó pár életformát. These are some nice Azonban drawings. itt lépett közbe a Vandratú család, és kihasználva a bestiák gyengeségét, elzárták őket 3 papírlap. This should surely Itt weaken jön them. képbe a Nope. második kötet. A bölcsek próbája, amelyen több száz afrikai lakos vett részt, de végül csak egy élte túl az összes kihívást, és megszerezte érte a jutalmat. Ő volt Yamatesz. A bölcsek ezt nem véletlenül tették, ugyanis hittek a mindenható Hóruszban. Hórusz egy isten volt, és erősen segítette a bölcsek tanácsát God of mindenben. Egypt. Hozzátartozott a 3 szimbólum is, amely egyensúlyban tartotta a Hungry világot. 7, the motion A comic. bölcsek mindent Hórusz jóslatai will alapján draw állítottak. Ennek volt köszönhető, hogy mindent láttak előre, ahogy a 3. kötet eseményét is. Egyiptom ostroma. The Siege of A Egypt. 3 Sounds vandratú like a gyerek movie. közül a kisebbik bosszúból szabadjára engedte a végzetes bestiákat, abban reménykedve, hogy őt szolgálva uralhatja velük. Boy, was he egész wrong, eh, Egyiptomot. Quasarella? Nem így történt. Így a bestiák újra pusztításokat végeztek. Ugyanaz történt, Maybe we mint should stop előtte. freeing these fucking things. Tüzes sárkány majdnem mindent Again. megsemmisített, amit a fény sárkánya igyekezett visszateremteni. Again. A pusztító sárkány meggyengülésekor felbukkant a I always hős, love these sorts of stories where it's like aki végleg no one has hátrafelé ever been able to szakította tame a these beasts bestiákat. before, and they've always come near the time of Alig destroying the hiszek a world. szememnek, Surely hogy I'll be harmadjára different. is megtörtént. I'm sure I can handle it, unlike those other Történelem guys. Oh újra fuck, I couldn't. És újra megismétlődik. Mégis, mivel lehet ezt a végtelen körforgást megtörni? It's a very good question. The only way to break the cycle is to stop the cycle before it happens. Minden rendben lesz. Add át a bestiákat, Geri. How you break the cycle? Get rid of the cycle itself. De én nem ezért a célért küzdöttem. Mi lesz Eszpegóékkal? Mi lesz a sok emberrel, akik a bestiák miatt They're vesztették az gone, Gary. You életüket? can't undo that. Áldozat nélkül nincs győzelem. Amit tettél, nagyon is létfontosságú volt. Miért nem elég az neked, hogy ketten megmentettük Two az of egész us. világot? A te problémád egy teljesen más generációban történt évezredekkel ezelőtt. Ha én akkor nem cselekszem, te már nem is létezhetnél. A kis protokollod miatt 3-szor annyi áldozat keletkezett, mint amennyi alapjáraton lett volna.
Mire készülsz? Tell this in a card game. Pretty cool. A 3 szinkron szörnyet. You're gonna try to revive everyone. Ha egyedül én vagyok rá képes, akkor hezitálás nélkül megteszem! Csak betartja az ígéretét. Going in life. His friends. Megcsinálta. He's still doing it. Ugh. He reached his limits. Ahogy láttam, a többiek épségben visszatértek. És most megkeresem ezt a Lixtert és az agyat. How much you want to bet this Ezzel perfect már trio? megelőztelek. Hey, my invoke deck. Good thing the cards still Viszont, exist. ahogy látom, a pakliára vigyázott. Ezt most nem értem, Lister meg... Which means Lister is probably still around Hogy somewhere. lehetséges ez is? Mennyi időt Because tett unfortunately, if you bring back everyone, that means everyone, even the bad people. Az ő alter egója hozott vissza mindenkit, de ne kérdezz, hogy őt honnan ismerem. Less you know, the better. A lényeg, hogy itt vagy, és most már soha nem hagyom, hogy bárki játszik. Hú, vajon mennyit változott a játék, ameddig halottak voltunk? Nem tudom, de a tűzpapír még mindig semmit nem ér a színszerpentjeim ellen. Na még egyszer. How much you want to bet that was a legitimate blooper that they left in? Ó igen? Ha ilyen nagy a szád, akár le is játszhatjuk. Állok elébe, de ne sírj, hogyha megint elverek, mint eddig én párszor. And then they kill each other. And Gary's like, I just revived you, assholes. You know, I've heard Destiny, the song, a long of ways. I never heard over a happy scene. No, you fool! Look, those things are a perfect engine! You could win so many tournaments! Aliens? You used to run aliens? Látod ezt, Huh. ha a Listerrel töltött időt inkább velem töltötted volna, akkor most ez egész nem így lenne. Didn't expect that. Többé senkinek nem fog tudni ártani. Erről gondoskodtam. I think I know how they actually De az cut a that pakli, shot. Have it az over the valóban water, then természetlen. just launch the Hanem things tudom, from a hogy different part of the készülnek bridge. tartottam I'm not volna. ruining those cards. I could sell them later. Túl sok a volna. Az a fontos, hogy innentől The kezdve. invoked engine may not be as good as it used to be, but it could still come back one day. Geri! Mi történt? Ugye nem? Cost him his own life. Mit tettél vele? I didn't do anything. Eljön majd az idő, mikor másodjára kell ezt a hatalmat használnod, Játusz. Egy teljesen más számunkra ismeretlen. Oh, this age is very strange indeed.
Ha a 3 bestia összecsapás után újra felhasználod, az összes kitörlődik a létezésből, és a létrehozott dimenziók is Oh, the other egos go bye-bye too. megszűnnek az alterókkal együtt. Az idő visszaugrik arra a pillanatra, amikor a bestiák létrejöttek, és az Time esemény resets. megszűnik létezni. Az a világ fog újra működésbe kezdeni, amely az alteregója It gets rebooted to the main Hungry series timeline. No, now it's a bigger clusterfuck. Az örökség szimbóluma. Ah, crap baskets. I know what the thumbnail is going to be. I regret not doing one of those YouTuber faces. Shit, he's actually doing it. Bye, Red Nova. Semmi kétség. Horus valóban létezett, és mindent látott előre. How can you not believe that when you have Kár, hogy a Archetyper bestiák legendaries? végleges eltüntetésére ennyi évet kellett várni. Like a Red Nova was the only one to be shown Éld dying. megfontoltan és egészségesen az új But I életedet. broke the seal. Eiko. Legifjabb sarjom. Gary. You know the timeline's been reset. I assume they're normal, everyday people. Oh, I know this scene. This is where Gary showed him the Arc Hyper Legendary, and Corey freaked the fuck out, and Gary was like, Corey! Apám a segítségemre volt, és vettem is pár lapot bele. Úgy érzem, ez lesz az a pakli, ami igazán a szívemhez nőtt. Na hát, ez tök jó. Majd akkor mindenképp teszteljük. Már úgyis régen gyakoroltunk. Na de képzeld, nem fogod elhinni, milyen lapot kaptam. A papám bízta rám, hogy ez majd biztos erősebbé teszi a paklimat. Egyszerűen nem jutok szóhoz. Stardust Warrior. Azta, egy 10-es I thought it was szintű gonna be szinkron. Cosmic Blazar Ezt biztosan jó Dragon. ki fogod tudni használni. Igen, ne is mondd. Már nagyon régi That álmom wasn't volt, his. hogy magasabb szinkron lényekkel párbajozhassak. Holnap találkozzunk az edzőhelyünkön, és próbáljuk ki az új lapjaink. No, no, they never had their falling out. Now everything goes to shit. Oops. Akkor kezdek. Now we just have a casual duel. Ezzel a kártyával kézbe vehettek egy junk szinkront a pakliból, és ledobom a felső lapot, ami egy Doppelvarrior volt. Mivel nem irányítok szörnyet, így speciálisan megidézem Unknown Synchront. És most jöjjön a kis kedvencem. Gyere, Junk Synchron! Az ő képességét már ismered. Visszahúzza a temetőből Doppelvarriort. És most azt összehangolom Junk Synchronnal. Szinkronidézés. Jelenj meg, Junk Warrior! Doppelvarrior képessége miatt, mivel szinkro alapanyagként használtam, kapok 2 alacsony szintű tokent, amelyeknek a támadó pontjait Junk Warrior magába szívja. Ó, milyen hasznos képesség. 3100 attack. Ó, és még nem végeztem. Mivel Unknown Synchron egy tuner, így összehangolom az összes szörnyemet, amelyeknek az összszintje 800. Szinkro idézés. Jelenj meg, lelkem sárkánya! Stardust Dragon! You went down in power. Szetelek egy lapot, és te jössz. Ügyes első kör volt, de most jöjjön a tőled kapott lap hasznos képessége. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, így speciálisan megidézhetem Corey did Cyberdragon. get the Cyber Dragons from Gary, Aztán even this mellé timeline. normálba idézek egy I don't remember if Zwag. we did in the original. De vajon mire készülsz velük, hogyha gyengébbek a Stardust Dragonnál? Már is cselekszem. It's a wise ezekben. effect. Aktiválom a Luminous Sparkot, Or not. így a Cyberdragonom egy 100-assal erősebb lesz a te sárkányodnál. Támadj! So wise got 2000. Ügyes taktika, de sose feledkezz meg az ellenfél hátsó lapjairól. I didn't see you sit a back row. Synchro Deflector. Megállíthatom a Stardustot érő támadást, és elpusztíthatom az egyik lapod, ami a Cyberdragon lesz. Nice. Tényleg ügyes húzás. Szetelek 2 lapot, és jöhetsz. Akkor én jövök.
Ezt a taktikát, Cory, nem fogod megköszönni. Aktiválom a Monster How would I Reborn! think what's coming next? És így a te temetődből feléreztem a saját You térfelembe jerk! Cyber Dragont! Hogy mi? Normál idézem, Turbo Synchron. Oh, you're gonna synchro with És it. most jöjjön a 6-os szintű játékosunk. Turbo Synchron-t összehangolom Cyber Dragonnal. Why not keep it around the attack and then go to the main phase? Jelenj meg! Turbo You Warrior! have to go into Turbo Warrior. God, that's a terrible shot. Támad meg Zweig! Állj! A támadásra aktiválom a Rare Metamorphot. Így az Zweig kap 500-at. So it's a clash. Nem baj, így is védtelen maradtál. Turbo Warrior közvetlenül megtámad. Szetelek egy lapot. Nice shot. Aktiválom a másik lefordított lapomat, Call of the Hunted. Így I megint used to use this earlier to negate the dirt attack. Majd normál idézek mellé egy Proto Cyber Dragon. And it was great years and a half to get rid of it. Like an MST or Akkor something. jöhet a jó öreg polimerizáció. A mezőből lévő Hodi két brigodi. Cyber Dragon. Összeolvasztom. Fúziós idézés, jelenj meg! Cyber Twin Dragon. Oh boy. Ez volna az új fúziós lényed? Bizony. És mint láthatod, a Turbo Warriorod több mint méltó ellenfele lehet a sárkányomnak. Üsd le! A Cyber Twin Dragonnak két feje van. Nehogy már a másikat is kihagyjuk a mókából. Cyber Twin, támadj újra! Mi? Kétszer támad? That's correct. Vigyázz, Geri, mert ez alap be fogja biztosítani a győzelmemet, ha óvatlan leszel. Lefordítok egy lapot, és jöhetsz. What could that place down Sokat beat? fejlődtél, Cory, de a fúziós lényednél van erősebb szinkrósz. Yeah, new one. Ha felfedem a pályán lévő Stardust-est, akkor visszahívhatom a Stardustot a temetőből. Ezután a One for One-nal hívni fogok egy egyes szintű lenttunert a pakliból, hogy azt utána összehangolhassam a normál idézett jet szinkronommal egy formulára, akit összehangolva a Stardust-tal lehívhatom az új Stardust Warrior-ra. Aktiválom a lefordított. And now as you've thought all that out, it's all gonna go to shite. Visszahívhatom a Stardust Dragon. Ezután Something's gonna go wrong. One for One-t. Így eldobok egy szörnyet a kezemből, és megidézte a pakliból levelítet. És most jöjjön Jet Synchron. Állj! A Jet Synchron idézésére aktiválom a lefordított lapomat. Secret Blast! What? Micsoda? Haha, pontosan erre vártam. Mikor aktiválódik, minden lapod után a mezőn Oh crap, fizetsz you 300-at. lost. Mivel most éppen 3 van, az 900. Egy ilyen módszerrel... Te jó ég, én nyertem. Hát tényleg kezd egyre jobb lenni ez a pakli. Na most He megleptél. can't beat Cory. Alapos tervem And unfortunately, the one time he did was erased from Nem canon. számítottam. Viszont a tőled kapott lapok nagyon jól jöttek az alapkártyáim közé, amiket apától is kaptam. Neki is nagyon tetszett. Így segített And benne, odds are he hogy trusts the ilyen spell jól a lot működjön. more now that they Jó don't have the látni, hogy archive ennyi legendary mindenben scaring him támogatsz, constantly. viszont látod a lelket pakliát, velem együtt sikerült összehoznod. Te is elképesztő párbajozó vagy. Én azt mondom, Geri, tegyünk egy fogadalmat. Felfejlesztjük magunkat a lehető legjobban. Elnyerjük a közönség tetszését a hihetetlen párbaj stílusunkkal. Majd a bajnokság döntőjén az egész világ előtt csapunk majd össze. Championship. Hungry 7 Heritage Season 3. Well, that's the end of these. Of Hungry 7 Season. I assume this is a season finale anyway. Gary didn't tell me it was or it wasn't, so I'm just gonna assume I don't know for now. Ah, Bella Purple. A long last name. Right. So the timeline's been rewritten, so there's no archive or legendaries, so not everyone's friends again, I guess. Which essentially means that the entire series was a waste of time. no, it wasn't. It's weird to think that she and Quasar has been erased from canon though, and stuff like that. Like, it's the symbol of the entire channel. Like, when I think of Hungry 7,
Well, besides the logo and Gary, the first thing I think of is shooting Quasar's dragon. Like the first dual monster that comes to mind, at least, you know. Fucking cough. I'm always there for you, Gary. Don't miss the next movie coming out March 2023. Oh, you won't hold you to that one because anything could happen in this godforsaken world that we live in. Any kinds of things can go wrong, and they will. Oi. Odds are the movie's gonna just be like an epilogue movie, just like be like, here's where they are now, and here's all the things that went down afterwards, and it's probably gonna be a tournament arc knowing it's that's just what my prediction of what the movie's going to be. I don't know anything about this because who can tell with hungry? I swear I'm not sick, it's just that the cough is coming up at the worst possible time. I'm fine. Anyway, yeah, that's just what I'm predicting is going to happen. I can't know for sure because Hungry Sim can do anything it dang well thinks of, even if it's heritage. Like, I didn't expect at the end everything was going to be wiped from existence and all that, but then again, this is a more fulfilling, I guess, conclusion than Hungry 7, where it just kind of stopped. Not that's a bad thing, really. I mean, when you think about it, just like, at the end of Hungry 7, it wasn't a bad ending, it's just like, and then Gary came back to life and we defeated all the Gary counterparts except for the one that was never seen. Or we don't have that now. So it's like, Hungry 7, the original timeline, it ended good enough, you know. But Heritage is ending a much more satisfying way, I guess you could say. It's just be like, now everyone's friends again, there's no more drama. Espigo has probably been wiped from the timeline given the fact that he came from a different dimension entirely and we had to remake the entire dimension. Arc Hyper Legendaries cannot remake dimensions, but we can remake timelines, evidently. And write memories of them. Why would we even write the memory? I don't know. I feel like if you eliminate the Arc Hyper Legendaries, that would remove the memories and I don't know. I guess it just clarify just to be safe. Either way, it was nice to see all the callbacks and everyone come back to life. Even though, I guess you could consider that everyone's now living in this one universe, which means there's serious overpopulation. And poor Gradion really got the short end of the stick in this entire series. Like, seriously, out of all this, Gradion is the one just be like, I feel bad for that man. Flame, no. I don't care about him. Even if he was possessed by Nova and may regret his actions, he's still a monster. See, that's the thing. Something that people don't seem to understand, or at least the people I talk to. It's like, yes, your motives yes, you could have a motivation that makes logical sense, and I could feel sympathy for it to an extent. And yes, your actions could be perfectly justified. That doesn't change the fact that they're wrong and you're still a monster at the end of the day. Yes, you're a monster that has reasoning, but reasoning alone does not make it okay. You're not suddenly a good person. This person feels sorry about their actions, therefore they have done nothing wrong whatsoever. No, they're still a monster. Even if they regret it, like, okay, they're not a complete and utter monster, they're still a monster. And then I'm reminded of a Tem line. I mean, I'd call you a monster, but I wouldn't want to insult the cards. Evidently, I'm insulting the cards a lot. Sorry, Sam. I don't know. Either way, it's like, Flame is probably roasting in hell, assuming he hasn't been erased from the timeline, and it serves him right. If he was possessed by Nova. I don't know. Then again, there's Gradion and Nova are gone, and it's probably best they stay gone. And Yura's probably been erased from the timeline too. Then again, that man is a living embodiment of I want to die. You think Raoul is gone? Probably not. I don't think. I think it's just been moved. Though the girlfriend is probably Yura. Probably gone, or all the girlfriends, because if you think about it to an extent, Hungry 7 is a giant harem anime because there's women everywhere, which is highly unrealistic for every other Yu-Gi-Oh series I've been with. It feels like at times that there's more female characters than male ones. That's inaccurate, but it can feel like that sometimes, you know? Carrie's getting all these women characters, and there's so many Yu-Gi-Oh series I've seen where you're lucky if you get one or two.
Maybe that's me. It's not a harem anime to that extent, but it's one of those where it's like, there's a surprising amount of women by comparison. It can feel like it's, Gary's a ladies' man, I guess. What can I say? Either way, I had fun. I'm checking this out and it'll come to an end. Even if I didn't fully, like, get the impact of some of it, it's just like, it's been a while since the last episode and my brain is sometimes mush. I can't remember every single thing, but at the end of the day, I did still enjoy it, and I found enjoyment in this. And this isn't the end of Heritage, because we just had a trailer for, like, well, not a trailer, but a promise of a movie coming sometime in the future. I'm not going to hold him to March 2023, because again, no one predicted COVID. No one. So anything could happen. I'm not saying, and no universe, that is not a fucking challenge. That was a joke. Do not. Oh, I can't. We both know they will, but still. Now they're gonna blame me for COVID 2 or 20 or whatever. Either way, yeah, I'm not gonna hold him to it. What happens, happens, and if it doesn't, I don't know. Still, it's just nice to see. I think I've rambled long enough, so yeah, if you want to talk more, you have me on Facebook, and I might reply sometime in a lifetime. I don't know, I don't go on Facebook very often, in which case my messenger is kind of behind the times. But I'll try to be on more active today, assuming I don't forget. I'm a bad man. CS dog.